2009 óta foglalkozom ezzel a programmal, és a legnagyobb eredmény az 63 kg volt, mínusz beteg részéről, egyértelműen tisztán sírszövetből. A legnagyobb eredmény, hogy a kilóban akarjuk mondani, akkor egy volt sportoló kosarasnál 40 kiló fogyás volt, de azt gondolom, hogy mindenkinél, akik végigcsinálták ezt a programot, nagy eredményeket értünk el. A My Diétánál alapvetően szintén azt tudom mondani, hogy mindenkinél egyértelmű javulást látunk a laborparaméterekben, kilókban, centiméterekben, de sokkal fontosabb annál lesz, hogy megtanulják azt, hogy hogyan éljenek utána ezzel a betegséggel együtt. Egyértelműen a jelentős túlsúlya rendelkezőknek, tehát a 35-ös BMI fölöttieknek igazából mérés, illetve laborvizsgálat mindenképpen szükséges lenne, tehát biomérés plusz labor eredményeknek a bemutatása, mert sokszor nem jelentős túlsúlya rendelkezők esetében is látjuk azt, hogy a más esetekben rengeteg zsír szaporodik fel, és ő nekik például, aztán akik korábban jelentősebb mennyiségű alkoholt fogyasztanak, mert az is a más esetekben a zsír felszaporodást előidézi. Szintén adott esetben nem jelentős a túlsúly, viszont a labor eredmények és az ultralelet birtokában már ki tudjuk mondani a mázsírosodásnak a diagnózisát, ezekben az esetekben mindenképpen indokolt a MAD diéta, illetve a hepaséknek a fogyasztása. Eddigi tapasztalataim alapján a labor eredményekben a MAD funkciók megfeleződtek, illetve hát a biomérés során is jelentős zsírvesztést detektáltunk ezekben az esetekben, aki becsülettel végigcsinálta ezt a kúrát. Ez szerintem a legfontosabb. Én azt szoktam mondani a hozzám forduló pácienseknek, hogy nem a porban találnak csodát, vagy nem abban a két hetente kontrollban, hanem az orvosi kontroll, illetve a beszélgetések során szerzett tudás az, ami a legfontosabb ebben a diétában. Biomérés a diagnózisnak a része. A testtömegnek a mérése mérlegen az gyakorlatilag egyféle információ, laborvizsgálat egy másik fajta információ, a testösszetétel mérés az hozzátartozik a túlsúly diagnosztikához, hiszen a bruttó testtömeg nem mutatja meg azt, hogy milyen eloszlásban vannak az egyes testösszetevők a testsúlyban, és a kezelés során, illetve a diéta során is muszáj után követni a pacienst, hogy jó irányba megy a testsúlycsökkentés. Én nem hasonlítanám a többi piacon elérhető diétával össze. Ez egy komplex program, egy életmódprogram, egy olyan tanulási folyamat, ami után egy teljesen más ember kerül ki. Mindenképpen. Mindenképpen, amennyiben maga az orvos hisz ebben a programban, akkor meg fogja találni azokat a motivációs tényezőket, amely a beteg szempontjából sikerorientált lesz, és így viszont az orvos részére is egy sikerorientáció alakul ki.